Szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött erre a könyvbemutatóra. Engem Herjecki Kornélnak hívnak, a harmadkiadó igazgatója vagyok, és mielőtt átadnám Bagdán Zsuzsánnak a szót, aki bemutatja a vendégeinket, meg a szerzőket, annyit hadd mondjak el, hogy a harmadkiadóban valahogy minden könyv számunkra személyes. Az egész kiadó úgy alakult, hogy a saját kérdéseinkre kerestük annak idején a választ, elsősorban a hit és a tudomány kérdéskörében, aztán később a párkapcsolatok kérdésében, aztán ahogy születtek a gyerekeink, akkor jöttek a gyerekkönyvek, stb. És most, hogy egy ilyen könyvnél ünnepelhetjük ezt a bemutatót, ami a változásról szól, annyit hadd mondjak, hogy ez nem csak hogy személyes, hanem a kiadó számára is olyan szempontból fontos, hogy rögtön a megalapulásnál az volt a vágyunk, hogy legyen minél több magyar szerzőnk. És eleinte ez azért nem ment, mert úgymond semmiből lettünk, és beszerettük volna mutatni, hogy miket képviselünk, és ezért nagyon sok fordított könyvünk jelent meg eleinte. És most egy olyan különleges helyzet van, hogy a megszólalók mindegyikének nemrégiben a harmadkiadónál jelent meg könyve. Úgyhogy ez nekünk nagyon nagy öröm, hogy egy ilyen változásról szóló könyvnek, a magyar szerzős könyvnek a bemutatóján lehetünk. És ahogy idefele jöttem, olyan érdekes volt azt látni, hogy miközben minden változik, nagyon érdekes volt és szép volt ez a szivárvány, amit láttunk, hogy az Isten hűsége meg változatlan. És valahogy ennek a komplexitásába szeretném ezt az alkalmat megnyitni, és átadni a szót. Köszönöm szépen Herjecki Kornélnak a köszöntő szavait. Bemutatnám a beszélgetőtársainkat, Tapolyai Emőkével kezdve, aki klinikai és pastorálpszichológus és a Kandela Központ vezetője. Erről majd fogunk beszélni, hogy mi is a Kandela Központ. Hézser Gábor, aki professzor emeritus, családterapeuta és református lelkész, szintén beszélgető. Nagyon örülünk, hogy itt van velünk, és Siba Balázs pedig a könyv szerzője, akihez a meghívóban a legtöbb titulust soroltok fel, a református lelkész, tréner, lelki gondozó és egyetemi tanár. Bízom benne, hogy nem hagytam ki semmit. És ugye az apropó az, hogy ünnepelhetjük Balázs legújabb könyvét, és kicsit ránézhetünk arra, hogy mi a változás, hogyan történik a változás, hogyan tudjuk könnyebbé tenni a változás saját magunknak, mert abban megegyezhetünk, hogy a változás elsőre mindannyiunknak egy ijesztő fogalom. Ez is lenne az első kérésem felétek, hogy Emőkével kezdve, Gáborral folytatva és Balázsral befejezve, aztán majd az első, tehát nem lesz minden ennyire feszes és kötött, de szeretném ezt az elsőt így kérni tőletek, hogy röviden fogalmazzátok meg, hogy mit jelent nektek a változás, milyen érzések, jelentések kötődnek ehhez a fogalomhoz magánemberként, és a szerint, a szakterület szerint, amivel foglalkoztok. A változás az mindenféleképpen egy félelmet vált ki az emberből, a könyvben is benne van. Tehát, hogy egyfajta szorongás, hogy most mi jön, még akkor is, ha akarom. A változás az egy bizonytalanba való belépés, tehát ebben benne van egyik oldalról az én szorongásom. Nem tudom, hogy a változás az egy kívánt vagy nem kívánt változás, ez mindig befolyásolja azt, hogy az egész megélésem a változásban hogy lesz. És ugye ott van a változás, tehát a következő stádium, a következő fázis, amibe változunk, vagy a változás történik, az arról alkotott képem, ami vagy vonzóvá teszi, vagy taszítóvá, ami vagy vágyakozóvá teszi, vagy ellenállóvá teszi az embert. Tehát eléggé komplex ez a hozzáállás a változáshoz. Ha úgy megfogalmazom, mindig ott van bennem a szorongás a változással kapcsolatban, akár akarom, akár nem. És ellensúlyozva ott van az Istenbe vetett bizalom, hogy az Isten hű. Tehát ő nem változik, ahogy Kornél mondta is. Tehát, hogy azért ezeken a változásokon akár akarom őket, akár nem, de nem egyedül kell átmennem. Még tedd meg, hogy egy személyes, hogy tehát hogyha azt a szót hallott, hogy változás, mi az első, ami eszedbe jut a személyes életedből? Ez bármi lehet. Ami nekem egyből eszembe jut, azok a gyászok, amikor elvesztettem szeretteimet, illetve a gyerekeim kirepülése. Hát az egy jókora változás egy 5 gyerekes anyánál. Tehát amikor hazamegyek, és minden ugyanott van, ahol hagytam. Hát az egy jó nagy változás. Mindent megtalálok, és nincs kit hibáztatni, ha nem. Szóval ez az első, ami most így beugrott
mint változás a legutóbbi szakaszában az életemnek. Köszönöm. Köszönöm szépen. Ha jól látom, akkor én vagyok itt a veterán fiatalság legidősebb képviselője. Ez meghatározza a pozíciómat, és meghatározza a változáshoz való kapcsolatomat is. Hihetetlen hálás voltam a Balázsnak a témáért egyáltalán, ugyanis ez kényszerített arra, hogy elgondolkozzak az én változás móduszaimon, mechanizmusaimon, úgy 8-10 éves kortól máig, és roppant érdekes. Én nekem ambivalens a változás mindig, omlásveszély és újjáépítés kihívása, izgalma, csodája. És azt hiszem, hogy a változást nem is tudom megakadályozni. Ez nem opció, hogy nekem van-e kedvem változni, vagy nem, hanem egyszerűen változom. És a változás korhoz kötöttsége, életkorhoz kötöttségével kapcsolatban engem nagyon megfogott, amikor a pastorálpszichológiát írtam, a Johan Eriksonnak a 9. fejlődési szakasza. Eriksonék úgy írták le a fejlődést, hogy megírták, és aztán, amikor eljutottak egy-egy életkorba, akkor korrigálták és átírták a könyveket vagy a fejezeteket. És Erik már meghalt, de még együtt kezdte a Joannal. Joan fejezte be a 9. szakaszt, ami azt mondja, hogy az egy, hogy is mondja, transdance szakasz. Ő eredetileg tánctanár volt, úgy lett belőle pszichoanalitikus, és a 9. szakaszt úgy írja le, mint egy táncot, amikor az ellentétek már kezdenek összeilleni és mozgásba jönni. Nagyon érdekes fejezet, nagyon ajánlom. És most Balázs segített, hogy felfedeztem, hogy ebben van valami. Ezt én tudom követni. Ami még nekem a változáshoz hozzátartozik, de arról biztos beszélünk még, szerintem a gender aspektus itt nagyon fontos, mert feleségem valahogy egész másképp változik, mint én. Lehet, hogy azért, mert nem férfi. De ebből elég sok baj van. Köszönöm szépen. Azért örülök nagyon, hogy idehoztad az eriksoni elméletet, mert Balázs könyvének az elején arról van szó, azzal indít, hogy mi szükség van az elméletekre, egy ilyen nagyon gyakorlatias témában, mint a változás. A könyv voltaképpen meg is magyarázza saját magát, hogy nincsen tökéletes elmélet, nincsen olyan elmélet, ami tényleg szuperül lefed és leképez minden változást, hanem olyanok, mint a csillag térkép felettünk, hogy azért nagyjából sikerül belőni az irányokat. De nem térünk el az iránytól, hanem téged is meghallgatlak, Balázs, hogy benned mit hív elő a változás, mint kifejezés. Ahogy feltetted a kérdést, egy kép jelent meg előttem. A könyvben is szoktam képeket használni. Mégpedig szeretem a tengert, és amikor elmegyünk mondjuk egy hidegvízi tengerhez, a gyerekeim már rögtön előre rohannak, és benne lóickolnak a vízbe, és én meg nagyon lassan megyek be, mert hogy hideg. És hiába mondják, hogy hát de majd bemelegszem, és majd jó lesz. Szóval így vagyok a változással, hogy úgy nehéz beleengedni magam, de ahogy sokféle változáson vagyok túl, és ahogy a könyv megírása is átdolgozott engem is, jobban elhiszem, hogy valóban nem fogok fázni, hogyha belemerek menni a mélybe. Szóval ez a személyes. A szakmai, az pedig nagyon sokszor találkozom az a úgynevezett elsőfokú változással, akár személyes, családi vagy közösségi szinten, ami azt jelenti, hogy csak a status quót őrizzük meg, a látszat megmaradjon, de ne változzon semmi tulajdonképpen. Tehát olyan szintű változás, hogy ne változtassunk nagyot. Aztán van a másodfokú változás, ez Václaviknak a fogalma, amikor viszont mélyebbre megyünk, de nem biztos, hogy úgy jövünk ki a változásból, mint ahogy oda belementünk, tehát hogy elveszíthetjük a kontrollt, de ez az, ami mélyen szántó, és történhet valódi transformáció.
És van még egy harmadik, a harmadfokú változás, azok pedig a rendszer szintű változások, amikor nem csak én magam változom, hanem egy egész rendszer körülöttem. És na szóval én ebbe a könyvben leginkább erre a másodfokú változásra gondoltam, hogy akár személyesen vagy közösségileg merjünk a hideg vízbe, a mély vízbe belemenni. Azért is kértem azt, hogy magánemberként, meg szakemberként is reflektáljatok a változás fogalmára, mert ahogy olvastam ezt a könyvet, nehezen tudtam eldönteni, hogy szakkönyvként olvassam, vagy egy nagyon személyes valamiként. Azt tanultam az ELTE magyar szakon az egyetemi tanáraimtól, hogy szakkönyvet mindig nagyon gyorsan olvasunk, szépirodalmat vagy személyeset viszont lassan és ízlelgetve. Mi volt a ti megélésetek? Hol kéne elhelyezni ezt a könyvet könyvtárosként egy könyves polcon? Milyen címszó alá tennétek ti magatok? Nem tudom. Én hasonlót éltem meg, hogy először elkezdtem olvasni, és hogy hát ez könnyen olvasható, ez egy jól olvasható könyv, és akkor rájöttem úgy az első fejezet vége fele, hogy végig lehet így olvasni, de akkor nem fogom tudni úgy megemészteni, de nem is megemészteni kell, mert te nem megemésztésre adsz, inkább kérdezgetsz. Tehát úgy kérdezel, hogy kijelentesz, ami egészen izgalmas műfaj, én csak kijelenteni tudok, tehát ezt nagyon izgalmasan megoldott Balázs. Tehát, hogy valahol azt láttam, hogy a könyvet úgy érdemes olvasni, hogy elolvassok belőle egy szakaszt, és amikor találkozok valamivel, ami megfog, akkor ott le kell tenni és gondolkodni rajta. És szabadságom van olvasás közben úgy gondolkodni rajta, hogy egyetértek, vagy nem értek egyet vele, vagy miben értek egyet, vagy másként gondolom. Aztán lehet, hogy néhány mondattal később kiderül, hogy ja, de akkor is izgalmas ezek a megálló pontok, ahol megállunk. Valahogy, minthogyha egy ilyen utazásban mindig lenne egy pad, ahol le lehet ülni, egy kicsit meditálni, kávé nincs mellette, de hát az tőlünk rajtunk áll, vagy bukik, de hát, hogy ezek a megálló pontok segítenek elmélyíteni a kérdést, mert amúgy nem lehet emlékezni arra, annyira gazdag a tartalma, az idézetek, a szempontok, amiket megmutat, hogy nem lehet úgy az egészet egyben elolvasni. Tehát biztos, hogy nem szép irodalom. A nagyon sok oldalúsága az jelen van, ami miatt bekerülne a tudományba, de ahhoz meg túlélő, most ez csúnyán hangzik, de túlélő ahhoz, hogy egy száraz tudományos könyvsorba betegyem. Tehát azért mondtam, hogy nem tudom, hogy hova tenném. Lehet, hogy a kis asztalra mi kiteszik a könyveket, hogy olvasgassuk. Ezt csatlakozom. Én ezt egy nagyon kellemetlen könyvnek tartom. Miért? Én ráírnám, hogy kérdezze meg gyógyszerészét és házi orvosát, hogy ajánlja ezt a könyvet, mert elgondolkodtat. Nagyon elgondolkodtat. Ekkora probléma a gondolkodtatás? Parancsolsz? Ekkora probléma a gondolkodtatás? A gondolkodás mindig rettenetes probléma. Hát egy olyan korba élünk, amikor megnyomod a mesterséges intelligenciát családterápiánál, és ez kiköpi az egészet, hogy mit kell velük csinálni, olyan intervenciókat hoz, hogy irigylem érte, sokkal kényelmesebb. Ezen sajnos gondolkozni kell ezen a könyvön, és nekem az volt a nagyon érdekes benne, és ahogy már említettem, hogy újra és újra gondolom, hogy volt ez akkor. Mit mondott volna nekem ez a könyv, hogyha 40 évvel ezelőtt olvasom? Mit mondott volna 20 évvel ezelőtt? Mit mond most? Hihetetlen sok inspirációt ad, és segít megérteni a hallgatóimat és a fiatalabb klienseimet ezáltal, hogy visszavisz a fejlődési folyamat útvonalán korábbi stációkhoz is, amiket már elfelejtettem. Még mielőtt odaadom neked a mikrofont, annyi reflexiót engedjetek meg mindannyian, hogy engem lenyűgözött az a
tudományterületi sokszínűség, amit nem is holisztikusnak hívnék, holisztikus szemléletnek, mert nekem ez is kevés. Tehát ahogy a gyűrűkorától kezdve a fejlődés, vagy a szociálpszichológián át a teológia megjelenik, az valami egészen különleges merítésvilág, ami mégis egy koherens egészé áll össze a könyvlapjain. Mi volt benned, Balázs, amikor mindebből amikor belemerítetted a hálódat, és van ez a teljes, nem tudom, hal, kagyló és hínár változatosság, ami most előttünk van itt az asztalon. Kaptam egy plusz kérdést, pedig már másikra válasz nagyjából meg volt a fejemben. Talán mindegyikünknek van olyan kérdés az életben, ami vissza-visszatér. Tehát amik így hosszabb távon, évtizedekig foglalkoztathatnak bennünket, és nekem a változás az egy ilyen téma. Tehát, hogy én már többször nekifutottam még annak idején 25 éve, amikor írtam a teológus szakdolgozatomat, az a megtérés, hirtelen megtérés élményekről szólt. 10 éve a szupervízor szakdolgozatomat a változásról. Sose voltam elégedett, hogy valahogy itt még mindig van titok, ami nincs megfejtve. Még ebben sincs megfejtve, de legalább részekre van bontva valahogy az elefántnak, hogy több oldalról meg van közelítve. Úgyhogy igazából azért ennyire réteges, mert hogy az elmúlt 25 évben sok mindent tanultam, és most az elmúlt 4 évben az, hogy családterápiával foglalkozom, nagyjából újra végig kellett gondolnom ugyanazokat a témákat, de már azokat is használtam, azokat a rétegeket, amik eddig is megvoltak, a teológus, a tanár, a szupervízor, stb. Tehát ugye emiatt ennyire komplexek ezek a részek. Magáról a könyvről, vagy a műfajáról saját bátyám mondta, hogy ő 2-szer olvasta a könyvet, egyszer nagyon gyorsan, mert hogy nem olyan hosszú, leült, és akkor elolvasta, és azt mondta, hogy na jó, aztán mondta, hogy még egyszer el kell olvasni, mert hogy ez mégsem így. Igazából ezt kóstolgatni kell, tehát hogy egy-egy fejezetet akár külön és leülve, és picit hagyni, hogy ülepedjen. A műfaját tekintve, amikor professzor lettem, nekem nagy kérdés volt, hogy melyik irányba menjek el. A nagyon tudományos, vagy az érthető irányba. Persze vannak nagyon tudományos cikkek is, mert muszáj, de hogy nekem ez egy tudatos döntésem, hogy a tudományos esszé műfaját űzöm. Ami azt jelenti, hogy nem vitázom mindenkivel, és minden érvet beleszuszakolok, és ellenérvet a szövegbe, arra megvannak a más típusú irodalmak, hanem itt egy kalandra, egy gondolati ív végigjárására hívom az olvasót, de ezeket persze megalapozom, hogy miért pont így szeretném, hogy kiránduljunk egyet. És ja, még a személyes szál, hogy jelenik ebben meg. Már az előző könyvemnél is megfigyeltem azt, hogy amikor hónapokig egy kérdéssel foglalkozom, tehát hogy ezzel álmodik az ember, amikor ráér egy kávé mellett ezekkel a kérdésekkel, tehát hogy nem csak olvasás, hanem magamon is gyúrom át a szöveget. És az előző könyvben van egy fejezet a keresztény vendéglátásról, és a feleségem mondta, hogy ó, Balázs, most jöttek a vendégek, és teljesen máshogy láttad őket vendégül, és hogy tulajdonképpen ez a könyv, ez 2,5 év, ez az életközepi krízis kísérője volt. Tehát, hogy itt is nekem is megvoltak a fontolgatási, döntési pontok, szembenézés betegséggel, közeli hozzátartozónak a halál közeli élményével, munkahelyi krízissel, és hogy van olyan, ahol nem tudtam sietni, például a harmadik fordulópont a szembenézés a saját sötét oldalunkkal, azt nem tudtam elsietni, tehát hogy csak arra fél év ment el, mert át kellett gyúrnom saját magamon, nem csak az elméleteket, hanem hogy én hogy vagyok a saját sötétségemmel. Úgyhogy ezért személyes. Van-e, ezt most elsősorban Emőkének és Gábornak címzem, van-e olyan rész a könyvből, ami különösen megszólított benneteket valamiért, bármiért, akármiért? A vége fele, ahogy ugye elindul, a könyv elindul, Balázs, egy általános megközelítésből, és utána egyre mélyebb vizekre vezünk.
Nekem különösen tetszett az a te helikopter perspektívának hívod, madártávlatból fölülről nézni a dolgokat, mert tulajdonképpen amiket ide behozott a Balázs a változással kapcsolatban, azok reziliencia eszközök. Tehát ugye a nagy képlátás, és ez nagyon-nagyon szép, hogy a változásra úgy ránézni, hogy a reziliencia, a pszichés ellenálló képesség a szívóság eszközén keresztül, hogy nem csak a pillanatnyi helyzetet látom, hanem máshonnan, föntről nézek rá. Ezt olyan egerősítő volt olvasni, illetve van egy rész, ahol azt fejtett ki a vége fele, hogy a nagy küzdelmeknek az apró részletei is számítanak, de azok mind értelmet nyernek a nagy küzdelem fényébe. Ez szebben fogalmazott, de itt az apró részletek küzdelmének az értelme, és annak a szenvedésének a súlya, hogy ezt így besúlyozta Balázs, ezt így jó volt olvasni, tehát megerősítő volt, meg úgy valami olyasmi, amiben az van bennem, hogy amikor hozzám jönnek, akkor én is tudom azt mondani, hogy Siba Balázs is ezt mondja. Tehát ez jó hivatkozási alap. Én ezt a könyvet is úgy kezdtem olvasni, hogy általában szoktam, hogy megnézem a címet, és akkor elgondolkozom rajta, hogy mi lehet annak az ellentéte. Mi a változás ellentéte? Ha nem negációval felelek rá, megkaptam a választ, majd mindjárt el is mondom. De amikor ezen gondolkoztam, akkor eszembe jutott a rendszerszemléletből az autopoiesis fogalma. Az autopoiesis fogalma az azt jelenti, hogy önreprodukciós képesség, önfejlesztő képesség, ha a sejtjei megújulnak és hasonlók. Sajnos a rákos sejtek is megújulnak, de az nem feltétlenül az életet szolgálja. Na most arra gondoltam, hogy akkor van ez az autopoiesis. Ez nem opcionális az, hogy fejlődök vagy nem, hanem ez egy szociobiológiai konstans. Úgy akarja az evolúció, úgy akarja a fejlődés, hogy az ember fejlődjön, az egyedfejlődés által a törzsfejlődés mindig magasabb szintre jusson. Tehát én még meg se tudom akadályozni, legfeljebb tudom nézni, hogy hol akadályozom meg. Egyébként itt nagyon érdekes volt, mert itt eszembe jutott az is, hogy ez a bűn elleni harca kereszténységnél. Ez tulajdonképpen ezt a szociobiológiai folyamatot erősíti, mert ezáltal tökéletesedhet az ember, és kerülhet közelebb Isten országához. Na, ez most túlságosan teológia volt. És aztán megkaptam a választ végül is, gyönyörű az utolsó fejezetben, gyönyörű ez a mondat. A cél az, hogy, sötét van itt, hogy megérkezzünk egy dinamikus egyensúlyi állapotba. Ez a dinamikus egyensúlyi állapot, ezt én úgy szoktam mondani a lelki gondozásba, a családterápiába, hogy hát amit én ígérhetek, az az, hogy semmi nem fog változni, csak minden más lesz. Azt hiszem, ez az a cél, ez az a pont, ahol Menny és a Föld találkoznak, ahol pastorálpszichológiában azt mondjuk, hogy igen, itt találkozik a pszichológiai rendszerszemléletű koncepció és a pszichológiai koncepció. Köszönöm. Nagyon örülök neki, hogy élesen használtál egy teológiai fogalmat a könyvről szóló beszélgetésben, mert nyilván megkerülhetetlen ennek a könyvnek a viszonya a teológiához, a gyakorlati teológiához, noha nem teológiai mű akar lenni, vagy nem csak az akar lenni. Meg úgy általában itt a mai magyar valóságunkban is mindig kérdés a teológiának a viszonya a pastorálpszichológiához, a lelki gondozáshoz, a pszichológiához. Tehát egy olyan határterületről beszélünk, meg egy olyan határterületen, egy olyan zöld határhoz kaptunk térképet Balázsnak ezzel a könyvével, ahol akadnak határvillongások, de ami mégiscsak egy létező terület is, ahol így szükségük van az egyes területeknek az egymásra
tehát az elboldoguláshoz. Egyszerűen kénytelenek vagyunk tanulni egymástól, és nem ridegen elzárkózni a találkozás elől, amely megváltoztathat bennünket. Másodjára nevetsz fel, úgyhogy mesélj, igen. Egy mondat ehhez, csak egy kép ehhez, hogy engem nagyon érdekelnek az ikrek. És az ikerkutatás, az terápiában különösen érdekes terület. És ott van olyan, hogy ikrek, és egyáltalán nem jó a kapcsolat. A pszichológia és a teológia ikrek, pastorálpszichológiával találkozik a menny és a föld, és amíg nem jönnek rá, hogy ők kiegészítik egymást, addig húzakodnak. Viszont nagyon jó, hogy húzakodnak, mert ezáltal mind a kettő fejlődik. A cél az lenne, hogy csak ne öljék egymást. Amire történelmileg elég sok példa volt, hogy éppen melyik persona non scientia, az változik. Köszönöm. Az ikres képethez csak annyit, hogy addig nincsen semmi baj, ameddig meg tudod különböztetni a férjedet az ikertestvérétől. Tehát, hogy ezt szokták hívni, vagy erre szoktak hivatkozni problémaként az egyes tudományterületek képviselői, hogy veszélyes, hogyha nem különítjük el kellően a fogalmakat. Mit gondoltok erről a könyvről? Mennyire látjátok kiegyensúlyozottnak? Van esetleg olyan dolog, amire olvasóként érdemes figyelni? Adott esetben használnátok-e mondjuk, nem tudom, inkább használnátok munkatársképzésben, vagy inkább adnátok egy kliens kezébe? Hogy látjátok? Balázs, ez neked is szól ez a kérdés. Ugye a pszichológia az egy empirikus tudomány. Tehát a teremtett világ működésének a megfigyeléseit szedi rendszerbe, és ezt adja át az embernek, hogy na, ennek alapján megfigyeltük, hogy így működik ez a világ, ennek alapján nevezünk valamit egészségesnek vagy egészségtelennek, és ennek alapján próbáljuk segíteni az embert visszatalálni az egészségesbe, ami különben ezen a földön a mi hitünk szerint nem lehetséges. Tehát ha ezt így nézem, hogy az empirikus tanulmánya a teremtett világnak ez a pszichológia, akkor fölmerül a nagy filozófiai kérdés, hogy egyáltalán, ha a teremtett világot vizsgálom, akkor van egy tudomány, ami állhat, ami nem hit alapon áll. És ennek a könyvnek pont ez a szépsége, hogy Balázs teljesen természetességgel kezeli itt a hitet benne. Tehát ez nem rá van kényszer zubbonyként húzva, hogy na most ezt egy kicsit átfestem, meg azt egy kicsit átfestem, hanem úgy kezeli ezt az egészet, hogy itt van egy ember, akit meg akarunk vizsgálni, hogy küzdi meg a saját változásait. Ehhez itt vannak az adott megfigyelések, különböző irányzatokból, megközelítésekből, tehát így működik az empirikus tanulmányok alapján, de különben ez az ember, meg az összes megfigyelés, hát az alap, amin áll, az az alkotó. És ez az alkotó nem rá van húzva, hanem ezen áll. És ez átjön belőle nagyon szelíden, de mégis nagyon egyértelműen átjön. Szerintem ezt én ugyanolyan bátran ajánlom annak, aki szakember, mint annak, aki nem szakember. Ez a könyv az embernek szól, és az emberről szól, és innentől kezdve teljesen mindegy, hogy mivel foglalkozik, használható. Pontosan. Én 60 éve Németországban élek, és ott a pszichológia és teológia nagy csatározása az meg volt a 70-es években. Aztán akkor lassan elkezdték felfedezni a tillichi teológiát. Én szerintem Magyarországon még mindig Barth az egyeduralkodó. Tillich azt mondja, hogy a hit, a vallás az, was uns unbedingt angeht, ami minket feltétlenül érint. És nem azt mondja, hogy egy kommunikációs forma. Ami minket feltétlenül érint, azzal foglalkozik a pszichológia, mert megmondja nekem, hogy látja, hogy én hogy működöm. De akkor én persze, hogy felteszem a kérdést, és vajon miért működöm én így? Hát ez már a teológia asztala. És ha ketten párbeszédben maradnak, akkor kijön belőle egy ilyen könyv,
ami kétnyelvű. Én szerintem a nagy probléma, vagy a feszültség abból adódik, hogy a bábeli korból nem nőtt még ki a teológia, meg a pszichológia. Hiányzik a közös nyelv. És ez egyrészt nagy kár, másrészt egy nagyon nagy előny, mert így mind a ketten inspirálják egymást. Amikor a kommunikáció szakon voltam tanár, még teológia előtt, a harmadik hét után odaállt elém egy hallgató, és azt mondta, Balázs, te becsapsz minket, mert úgy tűnik, hogy mindegy mi a téma, te az életről akarsz velünk beszélgetni. És hogy tulajdonképpen mindegy, hogy vezetéselméletet, vagy vallásdidaktikát, vagy nem tudom milyen tantárgyat. És hogy most a gazdaságtudomány, egészségtudomány és szociális karon vagyok tanár, persze mások a hallgatók, mint a teológián, de ugyanúgy az életről beszélgetünk, más terminológiával, de mégis a lényeg nagyjából ugyanaz. Ami talán fontos a könyv szempontjából, hogy mindig van egy elképzelt olvasó, akinek készül a könyv. Az előző könyvem gyülekezeti tagoknak készült. Tehát ők voltak a fejemben, hogy nekik írom. A mostani könyvben pedig egy olyan eredetileg fiatal, 20 éves, egyetemista talán, aki nem beszéli a kánaáni nyelvet, de nyitott arra, hogy a keresztény világszemlélettel találkozzon és érintődjön. És nagyon igazat adok, ahogy elhangzott előttem, hogy ezt nem erőltetni akarom, hanem amikor ott van a helye, akkor mesélek arról, hogy mit gondolok a hitemről és a világról direkt módon. De hogy ide eljutunk, de nem ez a nyelv és nem ez a kiinduló pont. Úgyhogy az elképzelt olvasó a saját fiaim, illetve saját magam. Tehát ugye elképzeltem magam, hogy amikor 20 éves voltam, jó lett volna egy ilyen könyvet olvasni. És eredetileg ez volt az elképzelés, hogy a felnőtté válás története legyen, de ahogy haladtam előre az írással, ahogy gyúrtam magamon a témát, azt kellett mondanom, hogy ez nem csak a felnőtté válás története, hanem vannak területek az életünkben, amikben még nem vagyunk felnőttek, és felnőtté kell válni, és hogy tulajdonképpen a nagy transformáció az később is vár minket, nem csak a felnőtté válásban. Úgyhogy ezért nem csak erre a korosztályra érvényes, hanem talán, mivel hogy egy archetipikus út, a hős útja az eredeti nagy forgatókönyv, ezért azt gondolom, hogy minden korosztály megtalálhatja az adott élethelyzetben, hogy éppen hol tart ezen a hősi úton. Nem tudom, válasz volt, de ezt mondtam. Abszolút, csak közben Gábor felvette a szemkontaktust, és kíváncsian várom, hogy mi futott át benned, ahogy hallgattad a Balást. Az ugrott be, hogy a könyvnek az a nagy hozadéka, nagy előnye, és ez a kiválósága, hogy azt mondta a Schleiermacher, ez egy 18. század végi teológus volt, nagyon liberális, haladó akkor már, azt mondja, hogy a hit, hát abban a legizgalmasabb, a hit az nem más, mint a kíváncsiság. És ez a könyv, ez kíváncsivá tesz, ez nekem egy nagyon hívő könyv, mert olvasom, megértem, azzal már elég nagy baj van, hogyha megértem, és akkor elkezdek gondolkozni rajta, kíváncsiskodni, akkor hogy is van ez? Hogy is látom? Ez szerintem egy hit folyamat, mert itt megint a divinális és a humánum találkozik, megtörténik a találkozás a spirituális és az empirikus között. Óhatatlanul, nyilván emberként olvassuk mindannyian a könyvet, de óhatatlanul olvassuk egy kicsit hívő emberként, felekezethez kötöttként, reformátusként is, és óhatatlanul akadnak kérdéseink. Sokszor a személyes változásról szóló út, ha református keresztényként beszélünk magunkról, a megtérés történetünk elkezdődik és zárul tulajdonképpen. És hogy magamról beszélek elsősorban, mert így a leghitelesebb, hogy nagyon nehéz a megtérés utáni életben
elbizonytalanodásokat tapasztalni, megakadásokat tapasztalni, érezni, ahogy ez a keretrendszer vagy ez a nyelv átalakul, és többé már nem fedi feltétlenül azokat a dolgokat, ami most én vagyok, vagy amik engem foglalkoztatnak, és kell új nyelvet, új kapaszkodókat találni. Ezt láttam ennek a könyvnek az egyik nagy erősségének, hogy új kapaszkodókat mutat ezen a kereten túl, de biztos vagyok benne, hogy ez nem konfliktusmentes. Tehát, hogy a régi keretek azért úgy nehezen foszlanak le. Hogy értette meg ezt, Balázs, amikor született benned ez a könyv? Volt-e olyan rész, amit nehéz volt megírni? Hát, amit már említettem, ez a szembenézés, ami a leghosszabb időt vette igénybe, vagy engem leginkább igénybe vett. És itt nem csak a belső tusa, hanem ahogy látom a saját környezetem, egyházi környezetemet. Ugyanis sokszor hallani markáns véleményeket arról, hogy nincs szükség önismeretre, mert az veszélyes, meg eltávolít Istentől, meg nem tudom. És hogy közben meg azt éltettem meg, hogyha nem merünk mélyre ásni, akkor a megtérésünk is felszínes lesz. Magyarul nagyon is szükségünk van arra, hogy merjek újra és újra belenézni abba, hogy Isten milyennek láthat, még az is, azt is belőlem, amit inkább eltakarnék. És hogy ezzel munka van, tehát hogy ez nem csak úgy van. Szóval ez engem nagyon megdolgozott, meg ahogy látom a környezetemet is, hogy nem, hogy nincs szükség önismeretre, hanem ez az az út, hogy egyre mélyebb hitünk lehessen. Továbbadjam, vagy ez csak nekem szólt ez a kérdés? Nem, nagyon érdekelne, hogy Gábornak és Emőkének van ehhez gondolatuk. Én most elkalandoztam a gondolataimba, és egy kicsit advocatus diaboli leszek. Hol a határ? Ugyanis a következőt tapasztalom, mint tanár, mint oktató, mint tréner. Van egy önismeretfüggőség. Úgyhogy már gondolkoztam rajta, hogy milyen jó és sok pénzt lehetne keresni azzal, hogyha kiírunk egy műhelyt önismeret elvonó kúrára. Olyanoknak, akik már elvégezték a coachképzést, elvégezték a mentált, elvégezték a családkonzulens képzést, elvégezték a meseterápiát, elvégezték a nem tudom mit, és most jönnek, hogy hát ezt még felsétlenül szükségem van. Teljesen megértem, szerintem ez is életkor függő, nem olyan nagyon idegen tőlem erre emlékezni, de hol a határ? És hogy tudunk azon dolgozni, lelki gondozásba, terápiába, hogy elég? Mennyi elég? És ehhez is ez a könyv nagyon sokat segít, mert nem hajszol túl. Nem hajszol túl. Nem úgy nézelődni segít, jobbra-balra nézni, de nem az, hogy még nincs benne ez a, már bocsánatot kérek a kifejezésért, de nem én mondtam, hanem Max Weber mondja, nincs benne ez a kalvinista, kapitalista teljesítményorientáció. Ha jól emlékszem, a megtérésre kérdeztél rá? Igen, arra is, hogy ez tud egy elakadás lenni, már nem a megtérés maga az elakadás, hanem értsétek jól, hanem az, hogy ragaszkodunk ehhez a narratívához, ez az egyetlen narratíva, amiben el tudjuk mesélni a történetünket, holott ahogy történnek velünk az elkerülhetetlen változások, kell találnunk egy átalakított nyelvet ehhez, és ez hívőemberként nem mindig könnyű, vagy igényel egy nagy bátorságot. Nem szó szerint erre fogok válaszolni, hanem ebből kapcsolódva az, amit a Balázsnál így jó volt olvasni, a könyvben jó volt olvasni, hogy így felerősítette azt, hogy egy teljesítményorientált világban élünk.
Tehát mindenkinek le kell tenni a tutit, teljesíteni kell, és ebben versengés van. És szerintem az egy bátor lépés, hogy ezt még a hitre is alkalmaztad. Meglepett benne az a mondatod, amikor arról kezdtél el beszélni, hogy nem erősítenénk egymást a narcizmusban. De nem erősítenénk egymást a narcizmusban, hogyha erősebben élnénk a közösségben, és ezeket a lépéseket végigvinném, remélem jól értelmeztem. Tehát ez egy nagyon szép vetülete volt annak, és engem el is gondolkodtatott, hogy fú, igen, ez itt a baj, hogy már annyira jól tudjuk, hogy kell hívőnek lenni, hogy kell megtértnek lenni, ismerjük a szlogeneket, és mi ezzel az zárt falak között nagyon sokszor találkozunk. Tehát amikor ül velünk szembe egy hívő ember, és már nem tud emberként beszélni, csak keresztény klisékbe. És ez nagyon félelmetes, mert ott megszűnt az ember létezni. Tehát klisékben definiálja magát, igéket dobál összefüggéstelenül, bár szerinte összefüggéssel, de az ő összefüggése egyedül az, hogy én már nem létezem, csak az létezik, hogy ugye milyen jó hívő vagyok. És ezzel elveszett. És Krisztus pont ebből váltott meg minket. És ez annyira szép ennek a felépítése, ahogy ez itt előjött, hogy a teljesítményorientált világban szabadnak lenni a teljesítménytől, hogy találkozunk a valóságos kegyelemmel, és ha mi találkozunk a valóságos kegyelemmel, akkor másokat is így bánunk. Tehát a közösség formáló erejeit ugye mekkora szerepet játszik, aminek a végeredménye az, hogy nem egymással versegünk narcizmusunkban, és erősítjük a másik narcizmusát, hogy ki a jobb hívő. Ez mindenféleképpen érdemes itt megemlíteni ennek kapcsán, hogy megtérés és változás, és hogy hat ez ránk. Akkor még a megtérésről. Tehát, hogy a megtérés benne van a könyvben, de nem erre épül az egész könyv. És az én személyem... Bocsánat, csak Gábor, hangosan halkan méltatlankodik ezzel, majd nagyon kíváncsi lennék rá, hogy miért. Jó. Tehát, hogy van egy ilyen nagy transformáció, ha van az életünkben ez a megtérés, de hogy utána is eljönnek még a pillanatok, az élethelyzetek vagy szakaszok, amikor újra át kell mennünk a tűfokán, hogyha bibliai képet használhatok, és újra neki kell menni. És hogy lehet, hogyha terápiába, meg ismereti folyamatokból járok, akkor igazából csak azt erősítem, hogy az elsőfokú változásokkal bekeljem ki a következő életszakaszt. De hát ugye Luther mondja, hogy naponta meg kell térni, de James Fowler jut eszembe, hogy a különböző hitszintek, ahogy a világom újra összeáll, azok olyan transformációs megtérés élmények, hogy csak akkor jutok el egy következő megértésre, hogyha elengedem azt, ami eddig volt, és annak romjain valami új össze fog egyszer állni, ha így dolgozom vele, és ezt, hogy mondjam, tehát lehet, hogy a kezembe veszem a könyvet, és az van bennem, hogy hát most ennek nincs itt az ideje. Tehát lehet, hogy megállok az első fejezetnél, hogy most ez még nem én vagyok. De remélem, hogy 10 év múlva meg eljön a pillanat, hogy most ennek itt van az ideje. Tehát nem állandóan dolgozunk azon, hogy mindenképpen változzunk, csak azért, hogy változzunk, hanem amikor eljön az idő, akkor viszont kérdés, hogy belemerek ebbe állni. És ez azért izgalmas, spirituális szinten, hogy egyrészt történik velem, az Isten tenyerébe helyezem magam, másrészt meg teljes mértékben aktív vagyok. Tehát egyszerre igaz az, hogy a kegyelembe esek, de hogy ebben nekem is benne kell lennem. Tehát ez 100% passzivitás és 100% aktivitás egyszerre. Mert egyszer csak rácsodálkozom, hogy amit itt görcsöltem, küzdöttem, stb., mégiscsak a kegyelem az, ami megtart. De ahhoz meg át kell mennem azokon a pontokon, amit így a könyvben leírok, ez a 4 fordulópont, mindegyik egy tűfoka, amiben egyedül vagyok. Se a mentorom, se a barátaim, de még talán Isten is elengedi, hogy akkor ezt most neked kell átugranod ezen. Szurkol mindenki, remélem, de ezekben egyedül vagyok. Köszönöm. Balázs, én szeretném megvédeni ezt a könyvet a szerzőtől. Ez a könyv nekem a megtérés könyve.
Megpróbálom komolyan venni azt, hogy van inkarnáció, és ezeknek a klasszikus kifejezéseknek megtalálni az inkarnációs formáját ma, itt, mindenhol. Azt hisszük, hogy Isten képe és hasonlatossága vagyunk. Valahogy nincs benne a Bibliában, hogy kivéve a Hézser Gábort. Ez általában mindenkire vonatkozik. Na most, ha én az vagyok, akkor egy változás kalauz segít nekem abban, hogy legyek az, aki vagyok. Én nagyon szeretem követni azt a vonalat, hogy van egy személyes üdvtörténet. Ez nagyon hasonlít a keresztény életképhez, a pusztai vándorláshoz, az Exodushoz, ahol volt jó is, meg rossz is. Volt manna is, meg volt aranyborjú és hasonlók. És én úgy képzelem a megtérést, hogy lehetővé válik nekem fölismernem az üdvtörténeti vonalat is az életemben minden nap. Én arra vagyok programozva, hogy mindig a fekete vonalat lássam, hogy féljek. Jön a háború, jön ez, jön az, hitetlen leszek, nem tudom, mi lesz. Igen, ez hozzá tartozik, mert ez egy védő funkció, már Anna Freudot is már úgy értelmezzük, hogy ezek az Abwehrfunkciók, ezek védő funkciók, de ugyanakkor azért van két szemem, hogy a másikkal lássam az üdvtörténeti vonalat. Hogy tegnap is életben maradtam. Ebben nekem nagyon sokat segít a rendszerszemlélet és a családterápia, ami reframinggel dolgozik, tovább keretezéssel dolgozik, és szerintem itt nagyon komoly és mély keresztény összefüggések vannak, hogy látni azt is, hogy tartott meg az Úr. Nem csak azt, hogy milyen próbának tett ki az ördög. Ezért nekem egy ilyen könyv, ez egy megtérés könyve. Már bocsánatot kérek, hogyha ezzel megsértelek. Ilyen a transformáció szót használom, hogy picit talán tágabb, mint ahogy értelmezzük a megtérés fogalmat. De igen, tehát hogy egyetértek. Nagyon köszönöm, hogy ezt a gondolatot, hogy nem csak a rosszra emlékezni, hanem arra is, amin átvitt minket, az, aki átvitt minket. A könyv záró fejezete ezt emeli ki, hogy a változás az megtörténik, jó, hogyha tudjuk, hogy mi történik velünk, amikor a tűfokon megyünk át, vagy amikor a lélek sötét éjszakáját éljük, vagy amikor sivatagos időszakot él az életünk, hogy nem vesztünk el, hanem éppen transformálódunk, hogy éppen valami új bontakozik ki. De amikor valaki tűzön megy át, hajlamos lehet magának megtartani ezt az élményt, mert valamilyen szinten megoszthatatlan, valamilyen szinten viszont, ahogy írtad, kötelesek vagyunk megosztani, pont azért, hogy barátai, mentorai, hősei lehessünk azoknak, akik még előtte vannak azon, hogy a tűfokán átmenjenek. Hogy látjátok, mi az a legfontosabb dolog, legjobb tanács, amivel ki tudunk nyílni egy ilyen beszűkült helyzet után, egy ilyen krízis után, egy változás után, és hogy tudunk ezzel a változással másoknak tényleg barátai, mentorai, támogatói lenni az ő változásuk kapujában. Ugye azt mondják, hogy ami nem öl meg, az megerősít, ami egy eszméletlen nagy tévhit, bár nagyon népszerű, mert a legtöbb ember, akivel mi találkozunk, azt nem ölte meg a szenvedése, de eléggé torzította. Az életét, a kapcsolatait, az önmagához való viszonyulását, az Istenhez való viszonyulását. Ellenben, hogyha azok a szenvedések, amiken átmegyünk, amiket megélünk, azokat utána újra és újra, akarva akaratlanul is, de vizsgálgatjuk. És ha azokat jó tükrökön keresztül vizsgálgatjuk, jól nézegetjük újra meg újra, ugye a könyv ezzel is kezdődik valahol, hogy meséljük a történeteinket, újra és újra meséljük magunknak és másunknak. Tehát, hogy amikor ezeket a saját életünk mélységeit
mesélgetjük elsősorban magunknak, akkor mi azokból konklúziókat vonunk le, következtetéseket. Azok a következtetéseket érdemes újra és újra megvizsgálni, hogy mennyire igazságon alapulnak, mennyi állják a helyüket. Mert nagyon sokszor azok a következtetések, azok a sátán eszközei hamis identitásra, torz identitásra, torz meggyőződésre. És az Isten ezeket, ha újra és újra megvizsgáljuk a mélységeinket, át tudja bennünk írni. Tehát át tudja bennünk írni, és meg tudja mutatni nekünk azt, hogy te azt hiszed, hogy csak a sivatagban voltál, hogy én kivittelek téged, és ott szenvedtél. De én végig veled voltam. Én vizet vakasztottam, én mannát adtam, én fűrjeket adtam, én vezettelek, újra és újra vezettelek. És az az érdekes, hogy amikor vissza tudunk nézni a saját sebeinkre, nem úgy, hogy azok nincsenek, hanem valóban belenézve annak a mélységében, menekülnénk a fájdalomból, de ha belemerünk nézni a fájdalomba, az át tud minket formálni, és elveszíti a hatalmát. Mint minden misztikus erő, amire ha belenézünk, elveszíti a rettenetes hatalmát. És ha belenézünk a fájdalmainkba, a sebeinkbe, a tűzbe, a sivatagunkba, a mélységekbe, akkor elveszíti a félelmetes hatását, ugyanakkor megjelenik benne Isten állandósága. És ha reménykedni akarunk, ugye én mindig úgy tekintek a reményre, mint az életív, hogy de hát végig velem volt az Isten. És most is tudom, hogy itt van, hisz engedi ezt meglátom, hogy ő hűséges volt. És ez ad nekem erőt a holnaphoz, hogy velem is lesz az Isten. Tehát a sebeink, ugye ez a belenézés, amiről beszélsz te is, a fájdalmak azok nem elkerülendők, hanem pontosan azok, amik azt mondják, hogy most vagy farkas szemet nézel velem, vagy egy életen át menekülsz előlem. Bocsánat, csak egy gondolat, és amíg az ember menekül, valami elől, addig nem szabad. A szabad ember nem menekül. Hát így még nem gondoltam ennyire kategórikusan, mert ezzel, hogy most agyalok egy sort, hogy menekülök-e valamitől, mint szabad ember. Én nem a tiltást hoznám itt be, hanem annak a vágyát, hogy mit látok meg, amikor belenézek a mélységekbe. Tehát, hogy ott megjelenik a mélység, megjelennek a félelmeim, de megjelenik az Isten is. Tehát tűzoszloppal és felhőoszloppal. Akkor is ott lesz. Majd 40 évig voltam pszichiátriai lelkész, ott tanultam a családterápiát, és ott megtanultam valamit, ami a reménnyel függ össze, aztán a teológiában is találkoztam vele a Dorothée Zöllénél. Van egy olyan, hogy helyettesítő remény. Aki nagyon nagy slamasztikában van, az nem tud remélni és nem tud hinni. Abban nem tudok reményt és hitet tölteni. Mert ha lehetne, akkor nem lenne olyan állapotban. Egyet tudok csinálni. Azt tudom neki mondani, hogy te most nem tudsz hinni semmiben, az életben nem tudsz hinni, nem vallási értelemben veszem. Én hiszek helyetted, addig, amíg nem tudsz hinni. Hiszek abba, hogy felébredsz, hiszek abba, hogy mi a második? Elindulsz? Nem látom pontosan. Hiszek ebbe a 4 lépésbe, amit Balázs leír. Akkor is azt mondja, hogy most nem tudsz hinni. Csak egyre kérlek, és nem tudom, hogy mikor fogsz ebbe tudni hinni, és nem tudom, hogy az életbe fogsz-e még ebbe tudni hinni. De egyre kérlek, hogy ha egy kicsit tudsz benne hinni, akkor szólj nekem, mert ez őrült megerőltető, ez a helyettesítő hit. Teológiában istenreprezentánsról beszélünk a lelkigondozóval kapcsolatban. Valahogy ez annak a megjelenési formája lehet, nem tudom, de nekem az én személyes traumáim és kálváriáim során ez volt az igazi segítség. Hogyha volt ott valaki, aki hitt bennem, és ugyanúgy nem volt fogalma, hogy megy az egész tovább, mint nekem. Az utolsó fejezetre kérdeztél, és az a történet jut eszembe a Hős útja forgatókönyvből, hogy amikor a hős
elindul, megküzd a sárkánnyal, megszerzi a gyógyírt, az elixírt, amivel visszatérne a városba, és ott a kísértés, hogy hát én dolgoztam meg érte, nehogy már átadjam másnak, és hogy a 4. fordulópont, ez a felülemelkedés, hogy nem magamról szól a történet, nem az én egómról, hanem, és ez is kísértés, tehát nem biztos, hogy meg tudom lépni, de hogy ez a 4. tűfoka, hogy át tudom-e adni, hogy ez a történet nem rólam kell, hogy szóljon. Úgyhogy a tanács, ha van, akkor Jézusnak a mondata, hogy a gabonamag, ha el nem hal, egy maga marad, ha pedig elhal, sok gyümölcsöt terem. És hát, hogy merjünk meghalni. Nagyjából ennyi. Ezt most akkor ilyen megterhelő utószónak választom, vagy végszónak. Már csak azért is, mert hogyha a könyvet olvassátok, ugyanez fog veletek történni. Ez a kockázatokról és mellékhatásokról kérdezze meg a könyvet már elolvasott beszélgetőtársakat, Tapolyai Emőkét, Hézser Gábort és a könyvszerzőjét, Siba Balást, mert ez a könyv egy olyan könyv, ami beszélgetést igényel, nem csak a könyvvel és saját magunkkal, hanem változást megért emberrel, vagy azzal a felülemelkedő perspektívával, aki a mi Istenünk, aki jobban ismer minket, mint saját magunkat, látja változásainkat és kísér minket ebben. Nagyon szépen köszönöm, hogy beszélgethettünk. Köszönöm a harmadkiadónak ennek a könyvnek a kiadását és az este megszervezését, valamint a Károli Gáspár Református Egyetemnek, hogy helyet biztosított a beszélgetésnek. Balázsnak pedig jól fogó tollat és kitartást kívánok a most következő dedikáláshoz.